resentment. She blames him for her dying. We need to talk with the brother. Oké, visszamegyünk a testvérhez. Találják kiutat a szakadékból, hát ez nem lesz nehéz, mert az már azon túl vagyok. Jó, és akkor itt volt a teleport vissza. Nagyon jó, és itt meg már megyek is felfele. Közben ránézek én erre a térképre, hogy mi a helyzet, ugye ezeket én már nem keresgélem meg, mert ezek ilyen... Igazából annyi lenne, hogy elátkozott ládából egy hiányzik, lélekrablóból 8, egy oltárt lenne itt még, szerintem nagyjából több nem. Azt mondja a lábvidéken ugyanez, igazából elég sok mindent megcsináltam, 90-90%, ez is 90%, és mindent 90%-osra csináltam, szerintem ennyi legyen elég. Ami nekem fontos, hogy oké, ez az egy még ugye folyamatban van, aztán ezek megvannak, ebből 3-hoz lesz majd egy sárga lezárás, és itt megvan mind, oké, király. Na, jó van. Nem gondoltam volna egyébként, hogy még beleteszek ennyi órát, én azt gondoltam, hogy 3 óra alatt itt ezt lezárom, az kész, de közben elég hosszú tényleg. Jó, mehetünk tovább. És ez is egy shortcut. Ez is egy chat, jól leereszkedek, itt körülnézek. Itt van fent ugye a tábortűz, úgyhogy azzal vissza is vergődök. Nem már. Ne! A rohadék. Nincsen izém, spiritem, nem baj. Úgyis jó. Morajlik olyanokat a puska, mint az állat. Na, igazából meg lesz az utolsó ugye Spirit, meg hát kéne lépni még egy szintet, az viszont nem tudom, hogy meg lesz-e, az nem biztos, hogy meg lesz. Jó, és akkor mehetünk vissza a tábortűzhöz, ez az. Egyébként szerintem a legnehezebb része, amit gyűjtögetőből meg lehet csinálni, az a kilőni azokat a fehér boszorkányköröket. Mert azt megkeresni az brutál. I found her. Has she? Meghalt meg? Has she? Yes. Oh, dear Lord. I'm sorry. She's gone. Edith, szellemek kísért téged. Mi történt köztetek? What happened? My sister was complicated, sir. A good Puritan, but no... Envy isn't usually fatal. Did you have a disagreement? Oh, aye. We've had a few. From when she was a child, Edith dreamed of position. Me? Well, I just wanted good land to till and decent food to eat. Aha, persze, súnyi a fejed, várjál. There's something you should know. And you must know it now, before more harm is done. Daniel,
Szellemi kísért téged. How could it be otherwise? No one bears a grudge like Edith. She blames you for her death. Of course she does. She blamed me for everything. She blamed me for the map. The map? Of course. Aye. There was a map. For the best, no doubt. For the best. I'll need to have a look around your house. Hope you don't mind. Do what you please. I've nothing to hide. Azt majd meglátjuk a rejtegetni valót. You'll not last long without me. Voices from the dead ripple here. Na nézzük, miket rejtegetsz. New Eden Dark Woods régiónak kommentált térképe. It's been digging up gold and digging up worms. I know which I'd choose. Neither seems to have made them rich. Zöldség, termesztés. Not prepared enough, it seems. Bölcsön azért írok önnek, hogy visszakapjam a szerszámomra leadott rendelésem árát, elég, hogy használtam őket, már is eltörtek. Nem kételkedem a hozzáértésedben, és tisztában vagyok a nehézségekkel, különösen jelenleg, de a dolgok számunkra is nehezek, ezért ha nem akarod, hogy a kolónia többi tagja tudomást szerezzen erről a kalandról, kérlek tenítsd meg a... Ja, igen, oké. Shreds of a memory linger here. Emlékfoszlány, oké, ezt viszont akkor rituálézni kell. I raise for now the veil of shadows. Voices from the past. The camp is doomed like the rest of New Eden. We go! The risk is too great! We claim the treasure and leave directly. Hoppá! You're as foolish as our father and you're going no. Don't! You're as headstrong as was our adult mother. A nő az nem akarta but ezt. she was fair. Half for you, half for me. God grant me patience. Na hát akkor Pull the map in half. mindketten a kincset akarták, egyikük sem akart, hogy a másiké legyen. Mindketten a kincset They akarták. both wanted the treasure. Did splitting the map force them to cooperate? There's not much honor in this, is there? Let's see. Cross the bridge, go through the forest, turn east, and... Good. I've got everything I need. Caught red-handed! You thief! How dare you steal from your own sister? I just wanted to look at it again. Here, take it back. I bloody well will. Daniel planned to go hunting for treasure alone. Mind a kettő szarházi volt. He kept it a secret. She found out. There's more to this. So, is it done? Kész vagyunk, I persze. know all I need to know. So you can help me? Tudok, segítek. Speak frankly, shall we? Having caught you trying to steal her part of the map, your sister fled alone into the woods. I weren't stealing it, I was just looking at it. Is it my fault she ran off into the... I think it might be, friend. Yes. Nincs bűntudatod. Hazudtál nekem. You lied to me. Aye. Sorry about that. Didn't want you to know about Nem the akart, hogy treasure. tudja kincsről. She wanted to be rich. Jó. Segítek neked. I said I'd help you, and I keep my word. You must face your sister. Edith, show yourself. Ezt a segítséget figyeljétek. Oh there, Daniel. Here I am. Dead because of you! Banish her! Now, man, do it before she does something terrible. End your mewling, you bag of shite! The Banisher knows that this is all your fault. No, not mine. Your misadventure was your own. All right, that's enough. If you can stop bickering for just a minute, perhaps we can get to the truth. With that, we may even have an ending.
Edith, a halál ez a te hibád volt, Daniel, átverted őt. Edith, te akartad a jólétet itt. Edith, you were determined to make the farm prosperous, am I right? A fool's errand! The land is cursed! I knew I'd never be a queen. I'd like as never be a mother. But I would make a garden grow, and in it, I could content grow old. We are the salt of the earth, sir. The saltier sister has lost its savour. Edith went treasure hunting alone, aye. But only because she knew you, Daniel, would double-cross her. She was right. You tried to steal the map, you antiquated rogue! I didn't try to steal the map, you horrible old drudge. I just wanted to look at it. 'Twas you who sneaked off after the treasure alone. You left me no choice, you meal-mouthed excuse for a man. And now I am dead. Right. That's enough. Érdekes küldetés volt. Of these two. Edith, you went after the treasure alone. You had a wee accident. You can't hang it on Daniel here. That's right. Without your scheming, I'd not have braved the woods alone. Without your scheming, you killed me! You killed yourself, you stupid cow. Na, kérem szépen, ez az utolsó, aki kell nekünk a feltámasztásot. Daniel Keen, your greed and manipulation drove your sister to her death. And what's it to you? Oh, Danny. He's gonna make you... What? You are what is holding Edith to this world. Without you, there is no haunting. Na, ennyi. Oké, meg volt az utolsó, megyünk a főküldire. To have known a moment is a rich man before I go. Azt nem tudom, hogy achievement azért nem jár, hogy megvan az összes soul. De jár érte, annyi. So all the haunting case New Eden. Jó, kész. És akkor zárjuk le. Gyerünk. Elvileg most fogok tudni majd visszamenni, ha minden igaz. New Edenbe. Megküzdeni a döggel. Bődület egyébként minden damage-et ki lehet rakni ezzel a puskával. Oké. Wait a minute, azt mondja a játék, hogy beszéljünk. Mert ez meg a Penningtonnak a lánya, opcionális kérdezel Helenről, Grace Penningtonról. Helentől Grace Pennington, aha. Világos. Hut may be near. I sense magic. Could Seeker be here?
Ja, itt lesz a Seeker? You better take the lead. My thoughts exactly. Right, this on for size. Oké, nézzük csak, mi van erre. Na itt a kunyhó, fassa, nézzük a kunyhót. Előtte. Itt valami infónak kéne lenni elvileg róla. Nagyon jönnek ezek a íkok. This can't be a coincidence. Could Grace be Seeker? Na. Elvileg jó fele járok. Dusty. Seeker hasn't been here for a long time. Ide kötök egy shortcutot hama. Anyone home? Azt mondja, az árnyék nagysága pedig nem csak a mágiában, hanem a túlvilág is megtalálható. Ennek a még nem is sejtett hatalomnak köszönhetően a sötétség borít be engem. Azt mondja, keresi megjegyzéssel, majdnem sikeres vagyok. A szimuláció rituáléja nem elég teljes, de a maga módján tökéletesítenem kell. More demonology. Unusual for a witch. These two schools of magic don't usually see eye to eye. Perhaps Lammy could help us with the spell. They're new about this place. Focus on the matter at hand, Red. I am. Fine wardrobe for a youngster. They're rags. And they won't help us find her. Aye. Gyerünk. Neked végre szabadon élhetek távol irányítás iránti igényétől. Soha nem játszott az apád, csak a zsarnokot. A múlté, köszönöm, hogy segítséget, remélem hamarosan találkozunk, a diákok, Grace. Aha. Right there. Fall from grace. That's not funny, and neither is this. Aye. Fair enough. Várjál, még itt nincs valamit, még kell, hogy legyen. Oké. Ez mi?
Seeker drew this. Now we know she's in the mountains. There's a ritual of dissimulation, and we need the catalyst. Jó, itt van, itt a katalizátor. Ott. The circle powers the door, but I don't know the symbol. I don't know it, but I think Lammy might. We did well to come el here. kell mennünk ezzel Lamihoz. Now we know where she's hiding. Soon we'll be able to use the pond. All we need is the key to the dissimulation spell. Vagyis amire most szükségem van, az egy marha gyors tábortűz. Hol van legközelebb tábortűz? Hát igazából ez itt. Lammy Haskell will help us with that. Sure. Whatever it is, out with it. Oh, now what I say is worth listening to. Only when it doesn't slow us down. You're in an awful hurry. We need to get this right. We cannot afford to fail. We won't fail if you stop dragging your feet. Jó, sokat kell oda-vissza mászkálni. Oké, gyerünk. Gyorsan ezt kiosztom, azt a 2 pontot. Azt mondja, hogy az utolsó 2 pont se, aztán... Mit rakok ki? Ugrás kártnővel 150, de a leap lehűlési ideje 150%. Igazából annyit nem szoktam ugrálgatni. Úgyhogy berakom, azt jó lesz, és akkor ide még az utolsó 2 pont megy majd. És igen, ez mit ad? Jelenség eltállása puskával, megnöveli a következő sebzés nehéz támadással. Töltött nehéz támadás, jó, akkor legyen ez, és akkor majd még ide lesz egy pont. A Banish mérő megtelik. Jó, ezt fogom kirakni, ezt a def valamit. Oké, és akkor így gyorsan beszélünk ezzel a csajjal. For Jericho, bányák alja, For Jericho, ez kell. Ez opcionális. Things look better here. Helen is working out. Na, Helen. Banishers. Good day. We struggle on, but yes. Jobban érzi magát. Jó, Grace-ról beszéljünk. What can you tell me about a young woman by the name of Grace? It seems you already know some of the story. It was a long time ago, but I'll do... Mi történt vele? What happened? As I heard it told, one day Grace just wasn't Nem there volt anymore. ott többé. Milyen volt a kapcsolat? How was their relation? I believe it was Viharos. stormy, as you'd expect between a commander and his disobedient daughter. I do think he loved her, but as far as anyone ever saw, he never shed a single tear for her. Megpróbáltam megtalálni. Later, after he exiled her, did the captain try to find his daughter? Not to my knowledge. He did not set off in search of her.
nor did he send men. At the time, I thought it strange. I'll never understand how a man could reject his only daughter. And that, my inquisitive Banisher friends, is all I know about the matter. Oké, igazából akkor túl sokat nem tudott. Take care of yourself, Helen. I will. No one else. Jó, mehetünk akkor a Lemmyhoz, megkérdezzük gyorsan erről a idézőkörről. Let's find her. Lammy should be able to help us with the ritual. Lami. Azt mondja, ő meg itt van délen. Még a lezárós questeket lehet meg kellett volna csinálni, mindegy. No governor, no meeting house. And it seems, no faith. A gyerek az eltévesztette a bejáratot. Red! Antea! You have timed your arrival to perfection. My speech is almost Az ott is a beszédet írja. Almost done. I mean, I need an ending. A high note on which to finish. Beszélj bátorságról. People don't always trust Banishers. This comes to you so easily. Well, I've led men to war. And fearful men. Well put. I shall take it as inspiration. With the added spice of your profound wisdom, I have faith that this speech will bring much succor to the company. Oh, what... Ki azt mondja, ez kell nekem. We found a page ripped from a book. Here, do you recognize it? Let me see. Is this from the Trismegistus riddle? Why would you bring me one mildewed page from an amusing but harmless little book? Why would you fail to disclose that you'd given another ritual to another? It was a long time ago. I said after Caleb I'd distribute no more rituals, and that's what I've done. We know. But we're looking for Grace Pennington now, and we were hoping you'd help us find her. Who? Really, boy? Oh, I'm sorry, Mistress Antea. You said Grace's name, and it is my reflex to protect her. Oké, nézzük csak, hallottam már keresőről. Ever heard of someone named Seeker? Seeker? No, this Seeker is... We think she's Grace. Jaj, a kereső a Grace. She's still alive. We're trying to find out. We think she's hidden herself away behind your dissimulation spell. Then you'll need to unravel it. Shouldn't be too difficult once you're armed with the salient facts. When was the last time you saw Grace? It had to be a few days after I brought her the cloaking ritual. When I returned to visit, the hut had disappeared, which makes sense now that I think of it. That's it? You never again tried to find your best friend, your only friend. Well, you see, some weeks later, the first whispers of witchcraft started to fly about town. I kept my head down, and Grace was better. I was right. And I'm glad she escaped. Na, hogyan működik a rituálé? Mondjad, azt már itt se vagyok. It creates illusions so effective that they deceive even the keenest eye. There are more effective cloaking spells, but the Trismegistus riddles do have a simple... The short version, please. Ending with how we break it. Yes, of course. To achieve that, all you need is the caster's full name and the symbol used to make fast the illusion. Grace Pennington and a triangle pointing downwards. Well then, now all you need is a simple counterspell from the same book and... Oh my... What now? I'm afraid I left my copy in the Araloo. In the void. Jaj, de jó. That's just great. Yes, but in my defense, once you've retrieved the book, dispelling Grace's illusion will be like a walk in the park. Comparatively speaking. Na, akkor az Aralooba kell mennünk, remek. Did you tell Grace that I'm still her friend? Once we found her, we'll be glad to... Jó.
Ürességbe. Ne tologassál el. Na, az ürességbe hol lépek be? Ugye ez itt a kérdés. Melyik oldalon? Mert itt több helyen is lehet itt cseszni a rezet ezzel. Szóval itt, oké. Lépj be az ürességbe. Aha. Itt a spektrális háló. Ki gondolta volna egyébként, hogy majd ide kell jönni? Talk to me. I'm all back. Ugye az a rész, az még átlépetetlen volt. As though I had not died. I'm dead. And I'm not all right. I'm not all right at all. But you pretend not to see it. That makes me angry. And it makes me sad. I never wanted that. I know. But it still felt that way. Na. Úgy, és akkor megyünk ide. Uha. Ez. Nézzük, hogy melyik irányból kell menni. Várjál, merre? Ja, erre. Na, ezt nem tudtam áttörni korábban. Can't hide now. Nagyszerű. Once you've revealed the routes, I'll destroy them. De ismerős ez a hely, miért ilyen ismerős? Oké. Elvileg erre. Ja, ott vagyunk a tutiba. És itt az idézőkör. Na gyerünk, mehetünk befele. Üres utazás. És innen kell valami könyvet összeszerválni. Look, I couldn't talk about it. Couldn't talk about what? You accused me of pretending not to see that you're dead. That's how I feel, Red. You have to accept it. I couldn't face your death. I admit that. Your death left me desolate. I knew in my heart that it should have been me. Then you came back. I snatched at a chance to... Jó, az ilyen aréna itt biztos, hogy csata lesz. Don't wish to deny your pain. No. I'm just trying to deal with mine. Wow. That's... I hadn't thought of it that way. Thank you for your honesty. I have another in sight. Ó, bassz meg.
Oké, megvan egy kis szarházi. Na, ez szép volt, gratu. Watch out! We made it angry. Oké, mehetünk tovább. Ide a könyvet. Meg egy-két ilyen item azért bent maradt már, mint hogy ugye még volt láda meg. Csak ilyen pár darab, szóval ilyen 5-ön belül vagyok, amit nem szedtem össze. Várjál, itt kéne lenni a könyvnek. Ez az, nem? Our book isn't here. Nincs itt a könyv. Our book might be up there. I might need some help. I might be able to give it. Hol a könyv? Ott van fent a könyves polc. Arra rohadjál meg, akkor hogyan megyek oda? Na várjál már. Ja, erre. Aha. This looks like Lami's stuff. Only more scattered. Megvan a könyv. Even with the void shifting, the book should be around here somewhere. Nem tetszik ez a hang. Add ide. Szimbólum lefelé mutató háromszög, ez a szimbólum egyensúlyt, egyszerűséget, szilárdságot jelent meg, démonológiai iskolája nem igazán használja ezt a szimbólumot, inkább azok a boszorkányok, nők használják, akik magukat tudósoknak nevezik, főleg illúziókhoz használják, vagy bármilyen más, az elsődleges érzékszerveket megtévesztő varázslathoz. Az ilyen típusú varázslatok feloldásához fókuszálj a varázslat eredetére, és rendeld el a varázslat feloldását varázsló nevében. Adja meg azt is, hogy a varázslatnak mit kell visszafordítania, és milyen jelentést kell feloldania. Oké. Megvan. És most mehetek, azt mondom, hogy mehetek vissza. Let's go back to the mountain and find her hiding place. Eszem megáll. Na. Most miért nem tudok menni? Most mi van? Ja, oké. Akkor erre. Did you hear that? First things first, Red. Most ez mi? Remek. Nem tudtam, mi hiányzik. This isn't over yet. Arra hagyjál meg. Never learn, do they? Na hadonásszá! Did we miss a few? Majd figyeld, még megöl a végén. Menj már a büdös francba. Haver, hát mi van? Normális vagy? A rohadék. It's up to no good. Úgy. Fekszik, alszik. Ahogy az meg van írva, mehetünk. A kérdés az, hogy ezt ugye egyszer már sztoriba végignyomtam, hogy itt most a végén megint kell bohóckodni. Nem kell. Nagyon jó. A másik kérdés az az, hogy ez most hova dob ki.
Oké, ide fel kell mennem. Jó, még szerencsé, hogy ide dobott ki. Ez még a jobbik eset. Szóval minden igaz, ez a bánya, nem? Vagy... Ja, éjszakon dobott ki, nagyon jó, az tökéletes. Mocking all the fun. Right, we fixed it. Piss off! Na, valahol itt lesz a rejtekhely elvileg. Merjünk csak erre kell... Merre kell menni? Erre? Erre. Aha. Oda fel kell menjek. Ide rakhattak volna pár ilyen tábortüzet még, mert annyira lassú ez is, ez a liftezés. Ezt nem gondoltam volna. Nem baj, most már befejezem. Mi a szerez? Oh. Erről ennyit. Go. Na, itt lesz a búvóhelye. Egyébként volt tábortűz, csak ja, itt hiába, na mindegy. Menjünk fel. Ahonnan elindultam, ott nem volt tábortűz, sajnos. Szívás. This is it. Megvan. Seeker is behind this wall. Megtaláltuk.
Let the veil of unknowing be lifted. Let us see through the eyes of Grace Pennington. Oh. És itt van. És vajon mit fogsz szólni, hogy megöltük az apját? Radeon? You're surprisingly slow, even for a Banisher. You're late. Or early. At last we find you. Missed me that much, did you? You could have hurried. You always think you have more time, and suddenly you don't. It wasn't in vain. We have come far and learned much. I hope so. But don't think you have it all figured out. You're still Banishers, after all. We are indeed, Grace. So, you know. Vagy Pennington lánya. I know you're Pennington's daughter. Still, I see the family resemblance. In the end, neither could he. It must have hurt. Does it matter now? The captain is no more, and till the end, so was his daughter. I defied him. I sought forbidden knowledge and stepped beyond the boundaries. At the end of that most painful of journeys, Grace was dead. And Seeker was born. Yes, it hurt, but it was worth it. I accept it now. I accept it all. Ceridian has left a hollow, and I am called to fill it. I accept. I am ready for my role in this world. Are you ready for yours? Persze, azt mondja, miért hagyjuk el a lápvidéket, egyedül tanultál varázsolni? You learned magic. Not really. Hát nem először is, Lemmy Haskell tiltott könyvei, igen. Forbidden books told me that they say you must look out for the quiet kids. And that was me and Lammy. But I did not learn witchcraft until Ceridian found me. Lammy showed me the view from the prison window, but my mistress... Lemmy megkönnyebbült, hogy jó vagy. Lammy was relieved. He talked about paying you a visit. When I was exiled, he was the only one who'd help. But now is not the time for visitors. Later, when you have lifted the curse. Okay. The boy will be disappointed. We looked for you everywhere. Why did you leave the mocsárlápot? I needed time. Silent. Hidden away behind Lammy Haskell's dissimulation. Oh, you know about that. It held a full 7. This is the place where I embrace solitude. This is where I made it a strength. Oké. És utáltam magányt, Ceridian itt talált rád. Did Ceridian? Not physically. I dreamed of her. I dreamed of the Maya Marshes. Quite the thing. Meet your dream. I suppose so. I was more focused on the fun I'd had. Also? Our first dance. I admit I ran away. But we have danced many times. Oké, vissza kell térnünk New Eden városába. The time has come for us to go back to New Eden and face the night. Yes. Balance must be restored. You must face your fate and end the curse. Ceridian said the only way back was through the void. But the pond seems broken. We need your help. Of course you do. We're listening. Remember Ceridian's words. If you were to defeat the nightmare, your hearts must be open to each other. No barriers. Your bond must be strong. We've never been stronger. This void breach is not like the others. This one leaks. This one sits at the rotten core of the entire region. You must leave whatever still burns in your hearts at the threshold. If you don't, the void will kill you. Do you know where in New Eden town the void shall lead us? The trick is to focus on your happiest memories and let them take you there. At least that's how it's always worked for me. We'll try. And when at last you succeed, I too shall return to New Eden town. I shall see you there. Oké. Akkor ennyi, mehetünk. Vége.
With that, we'll take Jöhet our az leave. utolsó harc. Bring peace to this troubled land and your troubled hearts, my friends. I know it's not easy to hear, especially when it's me saying it. On the contrary. Thank you, Seeker. We'll do our best. Gyerünk, mehetünk is. Ja, és még itt hagyott nekünk egy ládát azért. Biztonság kedvéért. Érteni fogod, mi ez? Ja nem, éteri fonal, hát már igen, látszik, hogy fáradok. Már baromságokat olvasok. Na, nekem annyi kell, hogy tábortűz, és... She's the custodian now. May she have all the wisdom of her mentor and more. Hol a tábortűz? Elvileg itt van, ja itt. You're not as stupid as you sound. You'll be fine. Gyerünk! Mennyi kéne a Z-hez? Buzz. 20, hát ez már sehogy nem lenne meg, ahhoz farmolnom kéne, de hát én ugye nem mentem több izét, nem baj, jó az így is. Nem kell az szinten lenni mindenhez. Ide-vissza. Ugye vannak ezek a helyek, ahol többször be lehet menni, lehet farmolni alapanyagot, mit tudom én, ilyen, olyan, és akkor az adna több XP-t, de hát nem. Nincsen szerintem szükség ilyenre. Ennyi, hogy még esetleg a izékkel lehetne. Várjunk csak, még azt megnézem. De az a baj, hogy így a csaj szerintem abszolút... Lehet, hogy most visszatért ide a csaj. Mert ugye nem tudtam itt leadni egy küldit, emlékeztek, ide jöttem. Aha, és tényleg. What do you want? Mint akarok leadni a küldetést, amire jöttem már 20 órája. Did you use Fear God's ritual on it? This curse seems different, stronger somehow. A curse could mean different things, depending. What do you think? An entity took over a woman's ghost, or perhaps mimicked her so to torture her grieving husband. The mirror had belonged to a couple who died violently. What became of the husband? He didn't make it. Chalk one up to the cursed mirror then. What do you think we should do with it? 3 possibilities come to mind. Hair from someone who's escaped this entity's grasp. Soil from the breach through which it crawled out of the void. And the roots from a tree that has seen 5,000 moons. None is powerful enough by itself, but all 3 things combined shall serve the trick. Oh. Kösz. You're not gonna write this down for me this time? I am. Here you go. Read it carefully. Thank you. I'm not sure I'm even that. We'll be going. Sure. Nem mondod. Lehetne egy ördögűzős rituálét megcsinálni. Hát én már srácok nem csinálom meg, a befejezést megcsinálom. Így is már sokáig húztam ezt. Into the breach we go. Most lép be az ürességbe, Nyújden városába, ha egyszer átlépted, akkor nem lesz képes visszatérni. Ezen a ponton túl nem szerezhet új eszenciákat. Frissítse felszerelését. Aha, jó, ennyi. Mehetünk. Itten csinálok egy mentést azért a biztonság kedvéért, aztán go. Üres. Ez üres járat. In the fields outside Havana, the air is thick and hot this time of year. The downpour lasts for days. I used to lie on the grass, face to the sky, and let the rain wash over me. I'd come home soaked through, smelling of salt and dirt. It drove my mother insane.
I never thought I'd hear myself say this. But I miss it. I miss home. Tell me about your mother. She was tall. Eyes like jeweled daggers, flashing sharp one moment, pure beauty and poise the next. She was about as predictable as the weather. It made me nervous. I doubt the years have softened her. In her defense, I was a decidedly insolent child. I should have written. I should have taken the time to visit. And I should have told you, as often as I felt it, how deeply in love I am with your tenacity. You seize the light and cling to it, no matter what. I am stubborn when I want to be. I'm also charming as hell. You have your moments, and we'll have many more. You and me. Always. Thank you for standing by my side through it all, for everything. Into the fray, then. Always. What is it? Baggage I may need to finally face. Let's press on. Oké, ezen keresztül kell mennünk, és akkor itt is vagyunk, ahol kell. Régmúlt idők. Spectres are still drawn to you. Oh, brilliant. Oh, huh? You chose the schoolhouse too. Of course. Our last night together. I knew it. And now the question is, how do we reach it? I like your doll. What are you doing? This is Aleja. She is a witch, and she is running away from the Spanish soldiers. She has a horse, but he died. What the? He was an old friend. Ja, szar ez. Patience, Antea. You know that we have to be twice as Ó, hogy good kicsinek as az anteák them beszélgetnek to get half itt. of what they have. I can't stand anymore. Efficient cannon powder. I think your mother is jealous of you. I'm better than she was a mage. Of course she is. We could train in secret. Practice when she's not Miért nem looking. enged át? These are memories from my childhood. But why here?